Na sziasztok! E46 short shifter lesz beépítve, azaz váltóút rövidítő. A lényeg az, hogy a középboxot és itt a váltókeretet, ezt ahol az ablakkapcsolók vannak, ezt ki kell venni, ezt fogja 2 darab csavarral a szoknya alatt, itt, illetve itt. Utána alul el kell oldani a váltóút végét, vagy váltókar végét. Azt is mindjárt megmutatom, hogy hol pontosan. Utána ezt az egészet egy picit el kell forgatni, mert ez egy ilyen, hát nem is tudom minek nevezem, ilyen bajonettzászerű dolog, ha megnézitek, hát nem tudom mennyire tudom megmutatni. El kell forgatni az egész műanyagot, itt látszik rajta, hát most nincs annyi kezem, de ha megnézitek, látszik, hogy egy helyen ki van vastagodva, és itt úgy van kialakítva a kulissza, hogy ott ki tudod húzni egybe, tehát felfele kijön utána. Na most a dolog érdekessége, ezek a alisvackok, vagy akár ezt például üzletből vettem, gondolván, hogy hát ha jó lesz, de nem, faragni kell ezt is. Ugyanis maga mindjárt, ahogy sikerül szemügyre vételezni, tehát ez a része vastagabb, ha megnézzük, egy nagyon picivel, így. Ebből a két széléből kell egy picit levegyünk, kisebbre, szűkebbre, illetve maga a lyuk átmérője, itt az is egy picit szűkebbre van hagyva, tehát azt érdemes átfúrni, mert nem fogod tudni feltolni az égert a végére, lebiztosítani alul. Illetve ami kérdőjel, az ez lesz, hogy alul itt egy zéger fogja majd be, hogy ez bepattan-e. Gyanús, hogy nem fog lemenni addig. Hát kínai, meglátszik. Úgyhogy majd mindjárt meglátjuk, hogy mit sikerül kihozzunk belőle. Na tehát rápróbáltuk alulra ezt a témát. Hát ez elég passzos, és ez a probléma, hogy ezt ha én ide feltolom, ide, akkor az éger nem fog rámenni. Tehát egy nagyon hangyafasznyit le kell szedni a külső éléből is. Másik probléma, hogy ez még így se akar rácsusszanni. Tehát ezen egy kicsit bővítenünk kell, ahhoz, hogy jó legyen. Úgyhogy mindjárt átfúrjuk egy picivel, egyen nagyobbal, csak azt nagyon pontosan kell, hogy utána előcsögjön. És tehát onnan húztuk ki az egész dolgot fentről, mindjárt rázomolok. Ja, onnan. Ami lebiztosítja ezt a bigyót, mindjárt mutatom, ha megtalálom itt fent. Valahol. Na, hol lettél be? Ez jön ide a végére. Így. Ez jön ide. Na szóval a short shifter, amiről beszéltem, hogy nem fog ez az éger bepattanni, hát igen, innen is kellett leköszörülni, hogy becuppanjon a helyre, fel lehessen rá tolni ezt az égergyűrűt, szóval ez az alis téma, ja, meg még azt hozzáteszem, hogy még innen is kellett fabrikálni, bővíteni, mert a gyári váltógombot nem tudtad visszatenni rá. Szóval annyit mondok mindenkinek, hogyha ilyen alis short shifterbe gondolkozik, akkor így ezzel számoljon. Én ezt igaz üzletből vettem, gondolván, hogy nem kell baszkurálni, de kell, úgyhogy hajrá! Nagy kutya! Napfény fog